Csernák Szabolcs közel 15 éve dolgozik etikus hackerként, és több magyarországi banknak építette fel a kiberbiztonsági rendszerét. A téma kapcsán komoly tapasztalata van, számtalan projektet koordinált online szerződéskötő cégeknek és nemzetközi autóipari vállalatoknak. Előadásában az AI kiberbiztonsági kockázatairól, valamint a mesterséges intelligencia biztonságos használatáról fog számunkra beszámolni. Illetve még arról, hogy az AI-t miként lehet a kiberbiztonságba jól beépíteni. Szabolcsnak egy YouTube csatornája is van, egy Hacker Naplója néven, amiben a legújabb kibersecurity trendeket és érdekességeket dolgozza fel. Fogadjátok sok szeretettel a színpadon Csernák Szabolcsot! Sziasztok! Először is köszönöm szépen a meghívást, köszönöm, hogy itt lehetek. Bele is csapok, mert az idő rövid, nekem meg nagyon sok diám van. És hát talán nem meglepő az, hogy ez a mai előadás most az AI-ról fog szólni, illetve ennek mindenféle vonatkozásáról. És azt kell mondjam, hogy az AI az hát valahol egy nagyon megosztó téma. És nem véletlenül nekem van egy ilyen történelmi érzésem, hogy a 19. században a luditák azok gépeket romboltak, mert hogy a gépek el fogják venni a munkájukat. Nem tudom, van esetleg ilyen hasonlóság, mint felfedeztek most az AI-jal kapcsolatban. Most is nagyon sokszor ezt mondják, hogy jaj, az AI majd elveszi a munkánkat. Na, megosztó a téma, ahogy mondtam, és amikor felteszed vagy te feldobod a témát, az AI témát, akkor nagyon sokszor jellemző mondatokat hallunk. Mint például ilyeneket, hogy egyszerűen nem tud az AI normális kódot írni, nem jó, amit csinál, stb. By the way, egyébként szerintem már tud, jól kell tudni használni, és fogunk erre majd példát nézni. Vagy a másik ilyen mondatunk az az, hogy ez az egész egyáltalán nem AI, amit látunk, ez csak puszta matematika, és ugye ez el is hangzott talán tegnapi előadásban is, tök igaz. Igen, matematika, tehát nyilvánvalóan a számítógép az nem egy lény, próbáljuk a természetet modellezni, ettől ez mesterséges, ez az intelligencia. Jó, és hát persze, miután ilyen megosztó, azért tudnak születni mindenféle mémek, olyanok, mint ugye például ez is. Tök jó, van valami új, amit lehet utálni, amit lehet ekézni. Ez a mémeknek egy remek, jó táptalaja. Ugyanakkor az emberekben abszolút érezhető az, hogy bennük van a félelem, és mondják azt, hogy úristen, óriási problémák és gondok jönnek, mert ugye az AI az el fogja venni a munkánkat. És igen, az AI az itt van, az AI az már most dübörög, az AI-jal egy csomó mindent meg tudunk csinálni, és elő fogja elvenni az irodai munkát valószínűleg, mint az asztalosét. Ez is azért belátható, viszonylag könnyen. És el fog söpörni, tehát vagy elkezdett használni az AI-t, vagy el fog söpörni, mert hogy nem az AI lesz az, ami elveszi a munkádat, hanem az a tesztelő, fejlesztő, security, könyvelő, grafikus, akárki, aki együtt él az AI-jal, szimbiózisban, és együtt tud vele dolgozni, és föl tudja használni a saját céljaira. Na, ennyi bevezető után nézzük meg azt, hogy mivel készültem, mire számítsatok ezzel a mai előadással kapcsolatban. Ugye, ahogy mondtam, akár fejlesztő, vagy akár security, akár tesztelő, az AI az mindenféleképpen érinteni fog téged. Úgyhogy megnézzük egy kicsit a múltat, a jelent és a szerintem várható jövőt. Lesz egy kis alapozás AI technikákból, megnézzük, hogy hogyan tudjuk beintegrálni a mindennapi munkánkba, majd az AI-t, és beszélni fogok a végén az új kihívásokról, reményeim szerint, hogyha időm is úgy engedi. No, kezdjük azzal, hogy hogyan is működik az AI. Az AI egy csodálatos dolog, nekem nagy kedvencem, egyetemen az egyik kedvenc tárgyam volt, többek között azért, mert már akkor is, hogyha azt mondta valaki, hogy AI, mesterséges intelligencia, akkor így fölcsillant az embereknek a szeme, legalábbis aki fogékony a technológiára, és ugyanakkor meg láttam azt, hogy hát igen, mögötte matek van, amit úgy értettem is, úgyhogy igazából nem olyan bonyolult algoritmusokkal lehet tök jó eredményt elérni. Úgyhogy általában egyszerű háttérben az AI, mint ahogy azt gondolnánk. Nézzünk meg gyorsan egy pár algoritmus. Szerintem mindenki van itt
vagy sokan vagytok itt a teremben, akik játszottatok régen sakkprogrammal, amibával, stb. Gép ellen. Ugye? Most nézzünk egy egyszerű példát egy amöba programra. Ugye miről szól, amikor azt láttuk, hogy ott megy a homokóra, meg a gép gondolkozik, akkor a gép igazából nyilván nem gondolkozott, hanem háttérben az történt, hogy felépített egy játékfát egy kiindulási állapotból, az elején nyilván ez egy üres tábla, és minden lehetőséget fölvázolt magának, fölhúzta egy ilyen fa szerkezetbe, hogyha jön az X, akkor rakhat ide, oda, amoda, utána kör rakhat bizonyos helyekre. A végén a leveleknél való kiértékelte azt, hogy melyik játékállás az, ami számára megfelelő, és abba az irányba indult el a fán. Nyilván egy amibánál ez még viszonylag véges lehetőség, de egy sakkprogramnál már, ahol sok bábú léphet, sokfélét léphet, ott valahol meg kell vágni ezt a fát, hogy maradjon még erőforrás egyébként így a gép életben maradására is. Jó. A fákat egyébként nagyon sok helyen tudjuk használni, meg az erdőket. Az erdő ugye nem más, mint sok-sok fa. Ilyen például az Isolation Forest, ami nagyon szuperul tud működni olyan problémákra, ahol valami anomáliát kell detektálni. Tehát anomália detekcióra tök jó. Működési elve az viszonylag egyszerű ennek is. Adott itt mondjuk egy csomó adatpont, mind a kettőnek van két paramétere. Jó? X meg Y koordináta. Nem csinál mást az algoritmus, mint hogy kiválaszt véletlenszerűen egy attribútumot, mondjuk legyen első körben a Y-koordináta, kiválaszt hozzá véletlenszerűen egy értéket, legyen ez a nem tudom, 0,75 körüli érték, és itt vág egyet. És ami ettől mondjuk fölfele van, vagy lefele van, ennek alapján építi a fát, és mondjuk a felső elemek azok a fa bal ágára kerülnek, az alsó elemek meg a jobb oldali ágára, és addig ismételjük ezt a véletlenszerű faépítést, míg minden elemet el nem tudunk egymástól szeparálni, hogy minden ágon már csak egy elem csücsül, vagy nyilván, hogyha elérünk egy limitet, mert simán lehet, hogy van két adatpontunk, ami egyébként tök ugyanaz. Na, miért jó ez nekünk? Azért, mert tudunk vele anomáliát detektálni, hiszen, hogyha megnézed itt középen ezt a kupacot, és mondjuk azt az XI pontot, ami jelölve van, akkor látod, hogy oda nagyon-nagyon sok vágás kell, hogy eljussunk. Tehát a fában ez mélyen lesz. Míg, hogyha megnézel egy ilyen nagyon felső vagy nagyon szélső pontot, ami tekintető anomáliának, akkor az lehet, hogy egy vágásból megvan. Így aztán az erdőnkben a fák csúcsától az adott elemhez való átlagos út hossza fog nekünk adni egy jó támpontot, és hogyha ez rövid, akkor viszonylag könnyen el lehet szeparálni az elemet, tehát ez valószínűleg egy anomália lesz az adathalmazunkban. Megyünk tovább. Egyik kedvencem, genetikus algoritmusok. Itt is a természetet próbáljuk meg utánozni. Miről van szó? Fogunk egy kezdetleges random populációt, ezeket egymással házasítjuk, keresztezzük, ezek mutálódnak, aztán a gyengék meghalnak, az erősek életben maradnak és tovább szaporodnak. Abszolút evolúciós elmélet gyakorlatilag. És ezt meg tudjuk csinálni gyakorlatilag akármivel. Tudjuk azt mondani, hogy, mondok egy példát nektek, annak idején, amikor én elkezdtem a vállalkozást, és mindenféle WordPress oldalakat tisztítottam meg, akkor nem akartam ilyen third-party rule seteket használni arra, hogy megtalálja bizonyos vírusokat. És a legtöbb ilyen üzleti életben előforduló plugin, meg szkenner, meg akármi, az ugye mintaillesztéssel dolgozott, hatalmas nagy szabálykészletekkel. Én megírtam egy genetikus algoritmust, kb. Egy délután alatt, mert tényleg egyszerű mögötte a sztori, ami reguláris kifejezéseket kezdett összepakolni. Az viszonylag exakt, ugye? Tehát tudjuk azt, hogy milyen betűk szerepelhetnek benne, meg milyen egyéb opciók, hogy mit én számot akarok 5 és 10 hoz között, vagy speciális karaktert, vagy akármi, és ezeket ebből csinált egy csomó random regexpert, és utána elkezdte ezeket párosítani. Ugye azt jelenti, hogyha keresztezünk kettőt, akkor bizonyos tagokat az A-ból örököl, bizonyosokat a B-ből, és így lesz egy gyermekük gyakorlatilag, ami egy kicsit mutálódik is, tehát lehet, hogy egy-egy paraméter megváltozik esetleg benne. És szükség van egy úgynevezett fitness függvényre, ami azt mondja meg, hogy mennyire életképes az egyed. Itt tök jó volt az, hogy lehetett azt használni, hogy a tényleg vírusos fájlok közül hányat ismert föl vírusosnak, és a tényleg tiszta fájlok közül mennyire volt jó arány, és mennyire volt kevés a fals pozitív. És ez pár napig, hétig futott, és utána egy nagyon pici rule settel gyakorlatilag olyan
fertőzéseket is megtalált, amit a nagy, hatalmas rúszettel rendelkező híres alkalmazások nem tudtak megtalálni, plusz meg volt az előnye, hogy olyan új fertőzéseket is megtalált, amik még nem kerültek bele egyébként a másik szoftvereknek az adatbázisába. De nem csak én használtam ezt, vagy nem csak én használom, hanem például a NASA is. Amit itt láttok, ez nem más, mint egy ilyen evolved antenna, vagy magyarosabban evolúciós antenna. Tipikus olyan helyekre használják az algoritmust, ugye a 2000-es évek óta főleg a NASA-nál, amikor olyan antennát kell csinálniuk, aminek valami nagyon speciális, nem tudom, sugárzási képe kell, hogy legyen, vagy vannak egymásnak ellentmondó körülmények, aminek meg kéne, hogy feleljen, és nincs még ilyen antenna a piacon, ami ezt tudná hozni, ezeket a paramétereket. Úgyhogy ezt az antenna formát is egy ilyen genetikus algoritmus segítségével alakították ki, és vidámmal üzenel való fenn az űrben, és hozza azokat a paramétereket. Tehát alapvetően a genetikus algoritmus az ilyen optimalizációs feladatokra baromi jó. No, ugorjunk is tovább, és nézzük meg a neuronhálókat, ami mindennek az alapja tud lenni. Megint csak egyrészt jól néz ki, másrészt egyszerű matek. Van egy baloldali részünk, ezek az inputjaink, van egy jobboldali részünk, ezek az outputjaink, közte pedig az úgynevezett hidden layerek vannak, vagy rejtett rétegek. És miről szól, hogy egy teljes gráfot nézzük, ez irányított gráf, akkor mindenhol numerikus értékek vannak, most tekintsük úgy, hogy ami nem tudom, fehér az az 1, a fekete az a 0, közte meg ugye valamilyen tört szám lehet, és gyakorlatilag minden egyes neuron össze van kötve a következő réteg összes neuronjával. Működése nagyon egyszerű, megjönnek az inputok, minden élnek van egy súlya, ami kezdetben egy teljesen random súly, a neuronok ugye tovább küldik az infót, itt pedig mondjuk úgy jön ki ennek az értéke, hogy a bejövő inputok, ugye szorozva az élsúlyokkal, azt megkapja ez a neuron. Van benne egy aktivációs függvény, ami lehet egy tök egyszerű szigmoid függvény, vagy akármi, tehát valamit csinál a számmal, és így megy tovább egész az outputig. Ez az ábra mondjuk tipikusan egy ilyen klasszifikációs feladatra jó lehet, hogy el kell dönteni valamiről, hogy A vagy B, és láthatjuk, hogy a valószínűség számítás, tehát valószínűleg ami fehér, az alsó karika, annak van nagyobb valószínűsége, hogy ez egy B lesz így output tekintetében. Tehát megint csak szorzás, osztás, mátrix műveletek viszonylag jól meg lehet csinálni, viszont hát, számítási igénye az relatív nagy tud lenni, de igazából mindegyik modern LLM-nek is, tehát nagynyelvű modellnek ez az alapja. És akkor menjünk is tovább az LLM-ekre, a nagynyelvű modellekre, vagy large language modellekre, amelyeknek ugye hát az elsőleges feladata az, hogy az emberi szöveget tudják valahogy értelmezni, enkódolni, dekódolni, stb. És ennek az alapja a tokenizáció. Itt láthattok egy mondatot, ki az, aki tudja, hogy honnan származik a mondat. Jó, rendben, tehát a weboldalatokról segítek. nem volt nagy az arány. És egy lehetséges tokenizációt látunk. Ugye alapvetően lehet akár szavanként tokenizálni, hogy egy szó lesz egy token. Ennek van egy olyan hátránya, hogy például, hogyha van egy angol nyelvű mondatom, amiben szerepel az, hogy kutya meg kutyák, ugye dog meg dogs, akkor az két külön tokennek fogja venni, pedig kontextusban lehet, hogy nem lesz túl nagy eltérés a kettő között. A másik oldalon van az, amikor akár betűként tudunk tokenizálni, itt hát túl nagy lesz az a tér, az a kontextus tér, amit kell használnunk, hogy tényleg megértsük, hogy mit akarunk. Illetve hát van az ilyen subword tokenizáció, vagy szórészlet tokenizáció, amikor akár egy szót ketté is vághat, és azt mondja, hogy oké, ez lesz nekem egy token. 2018-ban egy Google fejlesztői csapat hozta létre a BERT modellt, ez a Bidirectional Encoder Representations from Transformers, bármit is jelentsen. Ez adja igazából a modern elemeknek az alapját. Alapvetően azért bidirectional, mert nem úgy nézi a mondatot, nem úgy elemzi a tokeneket, hogy mondjuk balról jobbra vagy jobbról balra haladok, hanem két irányból nézi. És a tanításához kétféle taskot alkalmaztak. Az egyik, amit legfőbb láttuk, hogy robot should mask hurt humans, és ide be kell helyettesíteni egy szót. És hát nyilván, hogyha
azt írja be, hogy not, akkor ez egy jó válasz lesz, és ezzel lehet tanítani. Illetve a másik, az a next sentence prediction, amikor kap egy mondatpárt, és meg kell neki mondania, hogy ez a két mondat vajon egymás után következzik-e. Tehát láthatjuk, hogy az első esetben az teljesen jó, a második esetben pedig azt kell mondani, hogy hát ez így nem oké, mert ha megkérdez tőled, hogy vagy, akkor nem válaszolunk úgy, hogy a kutyák ugatnak. És akkor térjünk kicsit át erre a bidirectional dologra, hogy ez miért jó. Ugye, ahogy mondtam, hogyha elkezded balról értelmezni a kontextust, akkor ez nagyon jó volt ez és ki kéne egészíteni, akkor itt mondhatnád azt is, hogy ez a vacsora, ez az Evo Summit nagyon jó volt, de akkor nem nagyon lesz értelme egyébként a teljes mondatnak. Viszont, ahogy Bert is csinálja, hogyha két oldalról kezdjük el az adott szöveget tokenizálni és értelmezni és kontextust építeni belőle, akkor elég gyorsan ki fog derülni, hogy oda mondjuk a film fog beilleni, mint szó. Jó. Ugye az elem az tipikusan természetes nyelvekre íródott, de miért ne tudhatnak kódolni is? Tehát nyilván mondjuk a ChatGPT-t, amikor föltárították az interneten, akkor abba beleestek kódok is, meg mindenféle dolgok, meg hát miért ne taníthatnánk akár csak kódon egy ilyen large language modellt. Nézzük meg, hogy a kódolásban milyen szerepet tudunk szánni az elemeknek. Ki az, aki már hallott ilyet, amit mondtam, hogy hát nagyon rossz kódot írt a ChatGPT mondjuk, szerintem sokan voltunk így, és sokan próbálkoztunk is vele, és sok embernek jött ki rossz eredmény, de igazából arra jöttem rá az elmúlt 2 év alatt, mióta intenzívebben használom ezeket az eszközöket is, hogy lehet, hogy nem jól használtuk eddig, lehet, hogy nem jól gondolkoztunk eddig ezzel, mert hogy a prompt a király. Ezt biztos hallottátok már, mindjárt fogunk nézni rá egy példát, hogy miért mondom ezt, mert nagyon nem mindegy az, hogy akármilyen feladatnál, de főleg a kódolásnál, hogy hogyan promptolod a bizonyos AI-okat. Úgyhogy nézzünk 2 példát gyorsan. Ugye itt van egy ilyen kis csenevész prompt, hogy írj egy függvényt, hogy számolja ki a Fibonacci-t, az, hogy sorozat X tagját, vagy valamit, az nincs már megadva. Illetve van egy másik promptunk, ahol meg van adva, hogy oké, ez a feladat, majd post paraméterbe, amit fibnek hívnak, abba jön a paraméter, használd ezt a kódot mintának, ilyesmit kell nekem írnod, és code only. Ez nagyon fontos, utáljuk, hogyha rizsázik a ChatGPT, és ilyen egyszerű dolgokkal egyébként rá lehet venni arra, hogy kicsit vegyen vissza. Nyilvánvalóan, hogyha ezt a 2 promptot beadod, hogy én beadtam, akkor merőben eltérő eredményt is fogsz kapni. Ugye az első esetben, megnézem, hogy hova álljak, hát kaptunk egy Python kódot, van egy függvény, meg hogy kell használni, nem biztos, hogy ezt rögtön be tudod építeni a saját programodba, főleg, hogyha mondjuk egy PHP kódra vágytál, de hogyha jól promptoltad, akkor kapsz egy olyan kódot, amiben tényleg benne van az, amit kértél, ugye a backend osztályból származunk le, protected az a függvény, ami és handle-nek hívják, ami kezeli a paramétereket, az meghívja ugye azt, ami kiszámolja, egyébként itt volt tovább kód, szépen rendesen meg volt csinálva, hogy kiszámolja, és hogyha neked van egy olyan architektúrád, ahol ténylegesen a backendre ilyen osztályokat kell bedobni, akkor teljesen jól el tudja végezni a feladatát, akár a ChatGPT is, amit ugye nem csak kódon tanítottak. De egyébként simán lehet az, hogy rábízzuk a dokumentációnak az olvasását is. Újabb példa, hardware közeli programozás, most éppen egy vonalkód olvasóhoz kellett mondjuk írni egy drivert. Hevenyészet példa, nem adtam neki mintákat, tehát ez tényleg csak arra szolgál, hogy gyorsan kipróbáljuk, és bedobtam neki a Griffon vonalkód olvasónak a dokumentációját, ami egy ilyen 320-330 oldalas doksiben nem volt kedvem elolvasni, és megmondtam neki, hogy milyen függvényeket szeretném, hogy implementáljon, illetve hogy USB COM interfészre van konfigurálva a barcode reader. És mutatok egy részt a kódból, tök jó megtalálta azt, hogy amikor ugye engedélyezni akarom, vagy letiltani, akkor milyen karaktert kell beküldeni neki. Egyébként a send command ki volt fejtve szépen USB COM-os interfészre, valami jól meg tudja csinálni ezt is. Nem tudom, hogy van-e olyan közvetek, aki már nézte esetleg videóimat a YouTube-on. Most volt egy olyan
3-as rész, egy ilyen triológia, amikor Smart Card Readerrel szórakoztunk, hogy annak a biztonságát néztük meg, hogy a bizonyos okos kártyáknak a kulcsait hogy lehet feltörni, és ehhez kellett írni kis példaprogramokat. És nem akartam azt, hogy na, itt egy példa, és akkor kipróbáljuk, hanem úgy szerettem volna a nézőket bevonni a folyamatban, úgyhogy ChatGPT-vel megírattuk ezeket a kódokat, mert ugye amiről van sok info a neten, azokat viszonylag jól meg tudja írni. Nem mondom, hogy mindig hibátlanul, de egyébként nagyon jó alapot tud adni hozzá. Mire tudjuk még használni? Hogyha bármilyen API-hoz kell alkalmazkodnunk, integrálódnunk, baromi jó tud lenni. Gondolj bele, hogy fejlesztened kell a sokadik webes alkalmazást, nem olyan, mint a többi, tehát nem azon, hogy egy kaptafára megy minden, és jön egy igény, hogy fú, te figyelj, már kéne nekünk akkor bankkártyás elfogadás, és kéne mondjuk nem tudom, Stripe-ot be kéne kötni. Stripe doksi ott van a neten, Stripe példákkal tele van a net. Gyakorlatilag azt mondod neki, hasonló módon, mint ahogy azt mutattam, hogy kérek egy ilyen mondjuk backend osztályt, ennek feleljen meg, és tudja azt, hogy mondjuk megadok egy e-mail címet neki paraméterként, és visszaadja a Customer Portal linkjét az adott ügyfélhez. Vagy megadok neki egy Price ID-t, és indítson vele egy előfizetést. És szépen ezeket a kódokat simán meg tudja már írni a ChatGPT is. És hát ugye van egy nagy probléma ezzel, és itt elhangzott a ChatGPT, meg ugye ma is volt egy kérdés Botontól a délutáni előadásban, amit kocsiba hallgattam, hogy vajon a refaktor miatt így bedobtuk-e a ChatGPT-be a kódot, és ezért ezzel vannak aggályok, nem véletlenül. Tehát simán benne van az, hogy a kód kiszivároghat. Nem biztos, hogy láttunk erre még példát, de ott van a Samsung esete. Ugye a Samsung egyik fejlesztője valami kódot feltöltött, és onnantól kezdve a Samsung az összes dolgozót letiltotta a ChatGPT-ről, mondván jogosan, hogy nem tudjuk, hogy az hol tárolódik, meddig tárolódik, mi lesz a sorsa, hogy lehet hozzáférni, hogy lehet törölni, egy csomó jogi dolgot felvet. Ugye nyilván NDA-t sérthet, tehát nem adhatsz ki olyan információkat az OpenAI-nak, amiről egyébként aláírták titoktartásit, illetve hát a GDPR-ba is ütközhet. Gondolj bele, hogy úgy használod az AI-t, csináltunk már kb. 2 éve ilyen kis demo applikációt, hogy olyan webshopot építettünk, ahol nem klikkelgettél, hanem egy chatbottal cseteltél, megadtad neki azt, hogy oké, én szeretnék, nem tudom, paprikás krumplit főzni, akkor a chatbot tudta, hogy mi a recept, megmondta, hogy milyen hozzávalók kellenek, oké, rak be a kosárba, kérem, és kattingatás nélkül működött az egész folyamat. Tehát itt, hogy mondjuk ügyféladat is bekerül oda, akkor ez már megint GDPR-ral egy kicsit problémás lehet. Hogy lehetne ezt a csomót átvágni? Tök jó az AI, tök jól lehetne használni, de jogilag ez ilyen aggályos. Hát, ahogy annyi minden létezik az open source világban, léteznek open source modellek is, egyébként a BERT is maga egy open source modell, és erre például egy nagyon szuper site a Hugging Face, huggingface.co, tehát nem .com, hanem .co, ami egy olyan site, ami egy csomó open source modellt hoz össze, illetve van egy komplett ilyen Python-os framework, hogy hogyan tudod ezeket használni, amiben egyébként van akár hardware gyorsítás, tehát hogyha van frankó videokártyád, akkor ki tudja használni a videokártyádnak a tulajdonságait, teljesen jól tud működni, és rengetegféle modell van, tehát akár tudsz keresni kódolásra modelleket, de ugyanúgy van szövegfelismerésre, szövegszintetizálásra, képgenerálásra, képfelismerésre, mindenre vannak modellek. Nyugodtan lehet benne egy kicsit bóklászni és keresgélni. Benne van például egyébként, itt látszik is Microsoft CodeBird-Base, van egy Microsoft Code Reviewer, a kódláma benne van, ugye a Meta által fejlesztett. Nyilván egy hátránya van, kell mögé egy kis vas, nem mondom, hogy nagyon vészes. Nyilván van videókártyád, meg van nagy tárhelyed, mert itt azért vannak olyanok, amikor ilyen terrás modellek vannak mögötte, az nem árt, de gyakorlatilag tudsz csinálni egy olyan AI-t magadnak, amit tudsz fine-tunolni a saját céljaidra, tehát nem kell neki mindig megadni azt, hogy ez lesz a minta, ez alapján generáld a kódot, mert ezt bele tudod fine-tunolni, és tudod használni magadnak úgy, hogy azok az adatok, amiket te beadsz az AI-nak, az házon belül marad. Az nem fogja elhagyni az épületet, hát csak nem törnek be az épületbe, de alapvetően nem kell attól félni, hogy te ezt az adatot kiadtad egy harmadik
fél számára. Jó, tehát tudjuk azt, hogy vannak az olyan AI rendszerek, amit ugye elérünk így a vadonba, vannak azok, amiket tudunk otthon nevelgetni és használni, úgyhogy menjünk egy kicsit tovább, és nézzük meg azt, hogy is lehet kritizálni, vagy kritizáltatni az AI segítségével. Mert igen, fejlesztésnél nagyon jól jön ez, és itt kicsit vissza is csatolnék talán arra, ami elhangzott itt ugye a refaktorálással kapcsolatban, hogy bizonyos kód részeket, ha beadsz neki, ezt tudja refaktorálni, és tény az, hogy az a kontextus ablak, ami hát most rendelkezésre áll, az még nem alkalmas arra, hogy adsz neki mindent, hogy tessék, és akkor refaktoráld, meg azt azért átnézni is egy külön feladat lenne utána, mert nyilván vakon azért nem bízhatunk meg az AI-ban. De hogyha kis dolgokat nézünk, remekül tud szerepelni. Tehát mondhatsz neki olyat, hogy optimalizáljál egy kódot. És lehet, hogy a kódod már optimális volt, de ő még tud benne 2-3 olyan értékadást lerövidíteni mondjuk, vagy összevonni, amivel meg tudsz spórolni még néhány processzor ciklust. És hát a security-ban ott nyilván nagy jelentősége van. Egyszerű kis bugyuta példakód, ugye tipikus buffer overflow sérülékenység. Ezt az incorrect usage of strcp, ezt már ő írta oda, ugye ez látszik, hogy ez már az ő válaszában volt benne, de ezt a kis kódot kapta, és ebből remekül megtalálja, hogy ez miért hibás, és meg tudja írni úgy azt a verziót, ami már viszont jól tud működni. És ez olyannyira jól tud működni egyébként, hogy nagyobb cégek, azok el is kezdték már ezt így rolloutolni felhasználók felé. Például a GitHub-nak ugye a Code Scanning Autofix, ami most már pár felhasználónál elérhető, az pont ezt tudja, hogy ami bekerül a Git repóba, arra le tud futni, és a kódot tudja módosítani is akár, tehát nem csak ajánlásokat tesz, hogy hoppá, itt nem használta escape-et, és baj lesz, hanem effektív a kódot tudja módosítani, és hát vagy elfogadja valaki ezt, vagy vitatkozik vele, vagy azt mondja, hogy oké, ez menjen be magától. Tehát ilyen szinten én azt gondolom, hogy a szoftverbiztonság az nagy mértékben tud növekedni, tehát egy csomó olyan hibát ki tud szűrni az AI, amit emberi erővel költséges lenne. Tehát gyakorlatilag a code review-nak egy részét vagy egészét, azt lehet, hogy ki lehet már szervezni az AI számára. Az biztos, hogy azt még nem tudja neked megmondani az AI, hogy mondjuk egy kódban logikai probléma, logikai security issue az van-e, de az ilyeneket azokat tök jól meg tudja mondani. De persze tudjuk egyéb helyeken is hasznát venni az AI-nak, a tesztelés során. Ugye én fejlesztő vagyok gyárilag szintén, nem nagyon szerettem úgy nagyon tesztelni, ez egy külön világ szerintem, a tesztelők világa, és monotonitás tűrése. Ugye, de simán irathatunk vele egy program részhez teszteseteket, irathatunk unit teszteket, illetve amire én már használtam, ugye webes rendszereknél például Selenium teszteket sokkal egyszerűbb írni, mert simán ugye akár magyarul, akár angolul, vagy franciául, vagy ahogy akarod, szövegesen megfogalmazott, hogy mi az a teszteset, amit meg akarsz nézni, hogy töltsd ki ezt a mezőt, meg azt a mezőt, kattints oda, aztán a következő oldalon nézd meg, hogy jó-e az, amit kiszámolt mondjuk. Ezt szabad szövegesen leírod neki, és ő megcsinálja belőle a Selenium scripteket. És hát ahogy úgy be is harangozták, a security-ben ott is hát érdekes történések vannak. És igazából security terén a támadó oldalt, a védelmi oldalt is, mind a kettőt remekül tudja támogatni az AI. Kezdjük is mondjuk először a Red Teamnél, tehát a támadó oldalnál. Ugye, hogy veszünk egy penetration tesztet, akkor hogyan tud segíteni egy pentestert? Én ugye a IT Security-n belül pentesterként tevékenykedem főleg, ezt szeretem csinálni, és hát nem titok, hogy ebben a pentestes részben is lehet használni már az AI-t. Ugye vannak mindenféle intercepting proxy-k, amin átküldünk mindenféle csomókat, például a Burp vagy a Zap, és ezeket lehet pluginelni, lehet hozzá plugineket írni. És simán lehet olyan plugint írni például, ami az adott request-response párost beküldi az AI-nak, hogy elemezd ki, nézd meg, milyen headerek vannak benne, nézd meg, hogy nem tudom, van-e vele olyan probléma, hogy CSRF token hiányzik, meg tudja nézni az AI ugye folyamatában az egész streamet akár, tehát nem csak egy-egy response meg request párost tud megnézni, és ezzel tud nekünk segíteni.
Tudunk tudásbázist építeni vele, tehát hogyha valaki elkezdi ezt használni, és elkezd írni egy doksit, hogy volt egy olyan rendszer, ahol találtam ilyen meg ilyen hiányosságokat, és még egy kedvező csillagálás alatt az jött ki, hogy bejött hozzám még egy, és ebből ki lehetett használni valami exploitot, és ezt beírod egy doksiba, akkor ez a doksit tudja az AI értelmezni, és tud neked utána esetleg majd egy következő pentest során hát ajánlatokat adni az ottani infók alapján. És hát lehet ugye kódanalízisre használni, például van egy ilyen csodálatos JavaScript, egy ilyen obfuszkált cucc. Az ember nem kívánja ezt úgy, hogy most nézzük meg, hogy mit csinálhat, meg visszafejteni, de beadod a ChatGPT-nek például, akkor vissza fog jönni simán ez a történet belőle. Egyébként ez a Hack the Box-nak volt pár évvel ezelőtt a regisztrációs folyamata, nem lehetett csak úgy regisztrálni, hanem már ott föl kellett törni a regisztrációt, hogy regisztrálhassa arra a kis platformra. Egyébként egy viszonylag egyszerű dolog, vissza is megyek, tehát ez nem kell ChatGPT, hogy ezt megfejtsed. Ki az, aki esetleg így látja rögtön, hogy lehetne ezt nagyon egyszerűen megfejteni? Ugye egy eval-lal kezdődik, tehát ami az eval-ban van, azt ki fogja értékelni. Hogyha én nem eval-t írok, hanem konzol.logot, akkor majd kiírja a konzolra nagyjából pont ugyanezt a kódot, mint amit itt látunk. De azért a pentestek során találkozunk olyan JavaScriptekkel, minifikálva, meg offuszkálva, meg minden, aminél nem ilyen egyszerű a történet. Jó, menjünk kicsit tovább. Ugye, ahogy mondtam, tipikus sérülékenységek ajánlása 3 lépésben, ebből a harmadik a legviccesebb, amikor már megvan a profit. Ugye hát mit kell csinálni? A korábbi pentest eredményeinket össze kell gyűjteni, és ebből csinálni vagy valami nagy doksit, vagy így szépen odaadni az AI-nak, hogy tanulj belőle, és az inputként pedig beadjuk neki a jelenlegi pentestnél az eddigi findingokat. Lehet, hogy nem találtunk semmi konkrétat, csak az, hogy hiányzik egy header, vagy valami rosszul van kezelve, de nem vezet sehova, de ezeket beadjuk neki, és ő a múlt tapasztalatai alapján az új inputokkal lehet, hogy ki tud hozni egy olyan ajánlást, hogy mit kellene csinálni. Erre inkább azt mondom egyelőre, hogy ilyen teoretikus megközelítés. Én elkezdtem már építeni ezt ilyen módon, vannak biztos jelek, de erre még nem tudnám azt mondani, hogy ez tuti biztos működik. És hát mondhatnánk azt, hogy hát van ugye egy ilyen probléma vele, hogy akkor egy csomó doksit kell írni, meg hogy mindent lejegyzetelni, hogy jutottunk el egy bizonyos töréshez, meg hogy mit találtunk előtte, meg milyen headerek hiányoztak, meg ja Istenem, hogy ez olyan nem jó. Viszont hát van egy olyan jó hírünk, ugye, hogy a pentest report, amikor az ember ezt megcsinálja pentest során, ezeket mind-mind tartalmaznia kellene. Hát többek között ezért is van az, hogy hackerként az ember ritkán van olyan dolog, amit jobban tud utálni, mint a riportírás. Nem tudom, ki az, aki szokott riportot írni bármilyen témában itt a teremben? Aha, és hagyja fel a kezét, aki szereti. Igen, én is leveszem. Erre számítottam én is. De hogy miért nem bízhatnánk rá az AI-ra a riportírást? Hogyha megvannak a findingjaim, hogyha megvan az, hogy mit találtam, én egy teki csávó vagyok, érted? Én nem akarok szövegeket írni, hát arra ott a szöveggenerátor. És tudom azt, hogy ott a Chief Executive anyám kínja, aki meg elvárja azt, hogy kap egy pentest reportot, az legyen szép terjedelmes, legyen benne ugye Executive Summary, meg minden, hogy úgy föl kell duzzasztani. És én azt nem szeretem. De hogyha megvan a törzsdoksim, akár szavakba szedve, hogy mit találtam, hol találtam, stb., screenshotokkal, abból tök jól meg tudja csinálni már a pentest reportot az AI, úgyhogy nem fog csorbulni a pentestnek az eredménye gyakorlatilag, hiszen a findingok megvannak, nyilván az ember utána átolvassa, de mennyivel jobb az, hogyha úgy tudsz egy riportot megírni, hogy nem te ülsz másfél órát a 3 oldalas ilyen summary fölött, hogy mit kéne írni, hogy olyan hivatalosnak tűnjön az egész. Jó, tehát én nem ez az ember vagyok. No, nézzük meg, hogy Blue Team védelmi oldalon mit tudunk tenni. Eddig is voltak mindenféle eszközeink, ugye védelmi oldalon ugye volt a CM, LDR, XDR, ugye a CM az még nagyjából csak ilyen log aggregátor, meg elemző cucc volt, az LDR az már endpoint, security-t is tartalmazott, az XDR az már endpoint, cloud, anyámtyúkja és Petőfi összes is benne van, és elkezdték már ezeket az eszközöket is megtámogatni AI-jal nem véletlenül.
Mert hogy, amiről beszéltünk már ugye az Isolation Tree-kkel kapcsolatban, hogy az anomália detekció az mennyire jó dolog tud lenni. Itt átugrom most ezt a felső pontot, majd arra visszatérünk. De ugye szinte mindenhol alkalmazható. Nézhetünk anomáliákat a hálózati forgalomban. Nézhetjük azt, hogy milyen requestek mennek. Azok szoktak így menni, vagy itt valami kirívó dolog van. De nézhetjük a felhasználót. Nézhetjük azt, hogy egy adott felhasználó úgy mozgatja az egerét, ahogy szokta. Úgy gépele olyan sebességgel, mint ahogy szokta. Mert lehet az, hogy úgy hagyta a gépet zárolás nélkül, és valaki oda leült a helyére, és elkezdett az ő nevében tevékenykedni, vagy nehogy Isten, egy rubber duckit bedobta az USB portba, és az gépel, mint a villám. Személyek mozgása épületen belül. Ha össze tudjuk kötni a rendszert, mondjuk a beléptetőkártyás rendszer használatával, akkor simán lehet az, hogy a anomáliának számít az, hogy nem is az épületed, mondjuk A pontból B pontba el akarsz jutni, akkor a C pontot nem igazán szokás érinteni. És hogy az A, C, B van, akkor az lehet egy anomália, vagy egy adott ember nem szokott azon a folyosón soha menni, akkor az lehet egy jel, vagy mondjuk két egymástól tök eltérő helyen van, és nincsen közte út. És a mintaillesztés, vagy mintázat felismerés, ami nem mindegy, mintaillesztés, ahogy mondtam is már ugye ezt, hogy tudunk mondjuk szignatúrákat keresni hálózati forgalomban, meg tudunk szignatúra alapú file elemzést nézni, hogy van-e benne valami olyan tipik signature, ami vírusra utal. Neked van a mintázat felismerés, ami egy kicsit más, és pont azt mondja meg, hogy vajon ez így beleillik-e abba, amit szeretnénk, hogy egy user mondjuk csináljon. Nézzünk rá egy példát. Ugye az AI meg tudja jósolni ezek alapján, pont azért, mert megvan az a felépített adatbázis, amit ő megtanult, és tudja azt, hogy mik ezek a tipikus utak, mondjuk, hogy be lehet járni. És hogyha van egy felhasználónk, akinek ez a tipik útja, hogy belép a rendszerbe, szerkeszt egy adatot, aztán riportot ír, aztán kilép a rendszerből, és ezt megtanuljuk, akkor még ez a zöld, ez még jó lehet, mert hogy belép, riportol, jó, hát nem szerkesztett semmit, aztán kilép, de hogyha belépés nélkül már szerkeszteni, akkor az már ugye egy ilyen red flag, vagy hogyha belépés után mondjuk egy új felhasználót próbál hozzáadni, hát az sem az ő tipik útja. Úgyhogy az AI általi prediction az nagyon jól összeköthető az anomália detekcióval is. Oké. Segített például malware-ek analízisében, ugye kódelemzésben találunk mondjuk egy számítógépen egy futatható állományt, vagy egy DLL-t. És szeretnénk ezt úgy vizsgálni, hogy ne kelljen hozzá sandbox. Mert hogy a sandboxot azt nagyon szereti kikerülni a malware. Mégpedig azért, mert tudja, hogy akkor itt mondjuk debugger van, meg mindent, ott vizsgálni fogják, és ezt nem szeretné. Úgyhogy sok malware benne van mindenféle ilyen sandbox elkerülési technika, nézhet akár képernyő felbontástól kezdve gépnévig mindenféle információt, amiből eldönteni, hogy sandbox vagy nem. Viszont, hogyha csak kódot elemzünk, akkor egy kicsit meg tudjuk kerülni ezt a dolgot. És nyilvánvalóan nem olyan egyszerű a kódelemzés, de hogyha assembly-re vissza tudjuk fejteni a kódot, amit vissza tudunk fejteni, tehát hogy arra vannak akár ilyen parancsori túlok is, és az assembly kódot beadjuk az AI-nak, az emberi nyelven vissza fogja adni azt, hogy mit is csinál az adott kód. Kipróbáltam, mindenféle assembly-ben írt ilyen shell kódokkal, és tök jól megfejtette, és megmondta, hogy hoppá, ez ilyen gyanús nagyon, ez nyit egy portot, ez várakozik egy porton, tehát ezeket a dolgokat tök jól el tudja végezni az AI helyettünk. No, és akkor nézzük meg azt, hogy milyen új kihívásaink lehetnek, mert hogy itt ez az új eszköz, ami gyökeresen meg tudja változtatni a gondolkodásunkat is. Gyökeresen meg tudja változtatni azt is, hogy hogyan használunk eszközöket, hogyan tekintünk eszközökre, hogyan éljük a mindennapjainkat. És ez egy csomó új kihívást hoz magával, amire sokszor még nem is gondolunk manapság. Nézzük először a fejlesztőket, hogy mi lehet velük. Ugye, első kérdés, ami nekem mindig eszembe jut, hogy mi lesz a juniorokkal. Megmondom őszintén, én, hogyha most lennék olyan fiatal, akkor nem nagyon szeretnék most így junior fejlesztő lenni. Mert egy csomó olyan feladat van, amit már most ki lehet szervezni az AI-nak, tehát aki most
junior fejlesztő úgy, hogy még ezt tanulta, ő most pont egy olyan senki földjére tud megérkezni, ami problémás lehet. Tehát neki teljesen új skilleket kell majd felszednie magára. Teljesen máshogy kell tekintenie juniorként majd a fejlesztésre és az ilyen eszközök használatára, és meg kell tanulnia mesteri szinten szerintem az AI-t használni. De honnan a francból fogja megtanulni ezeknek az eszközöknek a jó használatát, hogy az oktatási rendszer, nem akarok mondani neveket, az összes kb. Az ott tart, hogyha most végzel egy egyetemen vagy főiskolán, és mondjuk szakmát tanulsz, informatikát, programozást, akkor hát jó pár év lemaradásban vannak. Ezt látjuk. Hogy fog a felsőoktatás ehhez majd alkalmazkodni? Hogy fogják ezt bevezetni, és mikor fogják bevezetni, és hány év fog eltelni, mire az első juniorok ki fognak kerülni mondjuk ilyen intézményekből, akik tényleg már ez alapján tanulták, és akkor hol fog tartani a technológia. Szóval ez egy ilyen nagyon furcsa gondolatmenetet tud elindítani az én fejemben. Úgyhogy itt nem csak ugye fejlesztői, hanem oktatási szinten is majd kell lépnünk. És ha már juniorok, és lehetne itt mosolyogni, hogy juniorok, hát én már principal vagyok, meg nem tudom. Hosszú távon mi lesz a szeniorokkal, meg a fölött? Hova fog tűnni az a tudás, hogy itt most tudunk, hogy a juniorokból nem olyan szeniorok lesznek, mint amilyenek mi vagyunk, hanem hogyha egy tök új elképzeléssel, tök új metodológiával állnak hozzá a fejlesztéshez, teljesen más szakma fog kialakulni ott is. Egyébként van egy olyan előrejelzés, ami azt mondja, hogy specifikáció alapján az AI 5 év múlva elsőre nagyjából olyan szintű kódot és szoftvert fog írni, mint egy ember. Ez nagyon meredeken hangzik. És hátradőlhetünk itt most nyugodtan tényleg, hogy dolgoztok ti is ügyfelekkel, hogy megint csak tegye fel a kezét, aki látott már olyan ügyfél specifikációt, amiből elsőre lehetett jó kódot írni. Nem jellemző, ezt mondanánk rá leginkább. De másik oldalról mi van akkor, hogyha a specifikációt is egy AI írja? Miért ne lehetne egy olyan AI, ami erre hivatott? Akit odaraksz az ügyfélnek, és az ügyfél elmondja neki, hogy mi az igény, az AI meg észreveszi benne ezeket a fekete foltokat, és elkezd visszakérdezni. És kikérdezi olyan szinten az ügyfelet, hogy abból tényleg legyen egy jó specifikáció. És ezt a jó specifikációt már oda lehet adni egy másik AI-nak, ami viszont kódol, és még át se kell forgatni emberi nyelvre meg vissza, hanem nyugodtan maradhatunk a nullák és egyeseknek az érték készletébe, és ott elintézik az AI-juk ezt egymás között. Úgyhogy igen, én azt látom, hogy hát vannak veszélyek, de ugyanakkor én azt gondolom, hogy az a tudás, amit most tudunk, ez nem úgy fog elértéktelenedni, hogy egyik pillanatról a másikra így ki kell dobni, szükség lesz erre a tudásra, de a következő talán évtizedekben, de lehet, hogy években, ez szépen lassan szerintem erodálódni fog, és teljesen új fejlesztői hozzáállás lesz majd szükséges. Aztán nézhetjük a security-t is. Mi a helyzet a security-ben? Eddig is egy macskaegér játék volt, voltak a támadók, meg voltak a védekező emberek, és hát ment a harc mindig, hogy ki tud többet a másiknál. Ez ugyanúgy meg fog maradni, viszont az AI-nak hála szerintem brutálisan föl fog gyorsulni. Tehát, hogyha olyan lesz, mint a Tom és Jerryt nézed, nem tudom, 100-szoros sebességgel. Sokkal egyszerűbb lesz mindenféle új payloadokat generálni, egyszerűbb lesz egyébként esetleg erre megírni azokat a szabályokat, ami elfogja a másik oldalon, de ez egy nagyon-nagyon felgyorsult dolog lesz, és miután ez nagyon felgyorsult, és még mindig van benne emberi tényező, ezért azt nem felejthetjük el, hogy ha a security, mondjuk a Blue Team oldalon egy kicsit lustább napja van az embernek, akkor simán becsúszhat majd egy olyan támadás, ami mondjuk a mai világban nem csúszhatna be, mert olyan sokáig tartana kivitelezni, akkor viszont simán átmehet ez majd a szűrőn. AI security. Biztos, hogy ennek egy nagy szerepet kell szánni a jövőben. Amint elkezdjük használni az AI-t, és elkezdjük használni ezeket az eszközöket, fejlesztésbe is, bekötve is, egy csomó új dolog be fog jönni a képbe. Legelső a prompt injection. Már most is lehet használni nagyon sok rendszer ellen, auditáltam olyan rendszereket, amik használnak már AI-t, és ahogy az SQL injection esetében is, hogyha user input bekerül ugye
SQL statementben az nem annyira nyerő, úgy szűretlenül. Itt is, hogyha promptba be tud kerülni valami információ, és a backend-del olyan mértékben össze van drótozva az AI, hogy tudok az adatokat kinyerni, akkor bizony ez egy valós veszély, és miután az egész AI az egy ilyen probabilisztikus dolog, ugye valószínűségekkel dolgozik, ezért baromi nehéz ezeket kiszűrni, és levédeni, és mondhatjuk azt, hogy most az OpenAI dolgozik azon, hogy ne kérhessd el a napalmnak a receptjét tőle, még a nagyon trükkel sem, de nem tudják azt mondani explicit, hogy erre nem válaszolhatsz, mert hogy a valószínűségek majd nem úgy fognak állni, akkor válaszolni fog rá, tehát ez egy hatalmas kihívás lesz a nagy cégeknek is. Aztán deepfake problémák, hát ezt nem kell mondani, ugye most már simán 15 másodperces hangminta, meg egy fotó alapján ugye lehet csinálni olyan videókat, amin úgy néz ki, mint az adott ember beszélne a saját hangján. Hát képzeljük el, hogy mi lesz akkor, hogyha valami politikusnak esetleg valamit a szájába adnak. Így, valamilyen mondatot. Úgy értem. Hamis vagy. Tehát vannak hatalmas aggályok ezzel kapcsolatban is, és hát a data poisoning, amikor az AI-unknak, amit használunk már, és mondjuk házon belül van, és elkezdi a támadó megfertőzni, megmérgezni azt az adatbázisát, amiről tanulunk. Tök jó példa, sajnos nem raktam be diára, ugye képfelismerés. Elég egy pici zajt hozzákeverni sokszor a képhez, és tök másnak fogja felismerni a képfelismerő AI. De egy másik példa, volt egy hölgy, aki AI-jal foglalkozott, és volt 2 macskája. És elkezdett ezzel szórakozni, hogy a macskákról készített fotót, és föltanította, hogy nem tudom, ez a Mici, ez meg a Frici. És tök jó, mert akkor elkezdte az AI felismerni a képekről, hogy melyik macska, melyik. Egészen odáig még nem jött egy olyan alkalom, amikor a Micit mondjuk Fricinek ismerte föl, és elkezdett gondolkozni a Csajci, hogy hát ez hogy lehet? Hát az egyik macska, nem tudom, fekete, a másik meg fehér egyébként. Hogy nem ilyen, hogy ikermacskák, hanem tényleg úgy volt köztük különbség. És aztán rájött, hogy ja, hát nem tudom, a Fricinek a kedvenc helye az a radiátor előtt volt, és hát amikor a Micit fotózta, akkor pont ott ment el a Mici is, és igazából az AI nem a macskára tanult rá, hanem arra, hogy az egyiknél van radiátor. Úgyhogy nem tudjuk azt, hogy pontosan mi van az AI-nak az agyában, és hogyha el tudjuk érni azt, hogy valamilyen módon belenyúljunk a tanulási adatbázisba, akkor hát előreláthatólag hatalmas problémákat tudunk majd ezzel okozni. Jó, és akkor úgy látom, hogy nagyjából az 50 perc, amit beszéltünk, az véget ért. Addig kivetítem elérhetőségeket, hogy valakinek lesz majd így esetleg offline kérése. Egyébként nézzétek a csatornámat, hallgassátok a Hack és Lángos podcastet, mert remek dolgokat lehet belőle megtudni. És akkor, hogyha van kérdés, akkor várom szeretettel a kérdéseket. Köszönjük szépen, egy tapsot mindenképpen Szabolcsnak első körben. És akkor nézzük, hogy első körben van-e kérdés. Ha nincs, akkor én teszek föl. Ott egy kérdés. Szia! Emlegetted ezt a Hugging Face nevű oldalt, ahonnan le lehet tölteni már modelleket. Van vele tapasztalatod, hogy mennyire jó, mennyire gyors, jó mondjuk a gyors az nyilván a saját gépettől is függ, a commercially available változatokhoz képest, mint mondjuk egy ilyen ChatGPT? Mennyi dolgot pakolsz mögé, illetve egy mennyire fine-tuned modellt használsz, nagyon függ ettől. Hogyha nézzünk egy nagyon-nagyon egyszerű dolgot, mondjuk egy BERT alapú ilyen sentiment analysis-t, tehát amikor megmondja egy mondatról, hogy ez most nem tudom, támadó mondat, vagy egy barátságos mondat, vagy egy utálkozós mondat, azok elég gyorsan futnak egy sima mezei notebookon is. Azok nincs is olyan hatalmas modelljük, tehát tényleg nem megabyte, hogy néhány gigában mondjuk belefér a teljes modell is. De hogyha szeretnél valami nagyon komplexet, azt mondjuk egy ChatGPT szintet nem fogsz elérni, ha csak nincsen egy saját szerverparkod mondjuk mögötte. De egyébként ezek a modellek képesek akár erre is. Én azt gondolom, hogy ezeket a Hugging Face-es modelleket arra kell használni, amire valók, tudod integrálni a saját rendszeredbe, és hogy te mondjuk code review-t akarsz rábízni, akkor a Microsoft Code Review-s modelljét le tudod tölteni, és tudod használni, és egy Code Review-nál nem biztos, hogy neked az a célod, hogy ennyire prompt legyen, mert lehet, hogy egy commit vagy egy push után, majd, hogyha 10 perc múlva lesz eredmény arra a pár sorra, amit bepusholtak, akkor az teljesen elégséges lesz. Köszönöm.
Tamás. Egy kapcsolódó kérdés, hogy nem milyen licenszel érhetők el ezek, hogy a GPL 2.0-át annyira nem szeretjük, egy LGPL vagy MIT az meg így nagyon jó lehet, tehát ha üzleti környezetbe szeretnénk kísérletezni vele. Amire tudom, a Hugging Face-en, ami van, az minden teljesen felhasználható mindenféle dologra. Egyébként modellenként eltérő lehet a licenszelése. Rákeresel, akkor ott írja a licenszt is hozzá, de amiket én néztem, az ilyen használt szabadon elven működött minden. Egyelőre nem látok kérdést. Tavaly Craft konferencián az AI színpadon dolgoztam, és egy amerikai úriember arról mesélt, hogy szerinte a security legnagyobb kihívása az lesz, amikor a cégvezetők profit maximalizálási inger miatt az AI kezébe adják a vállalatvezetési rendszereket, tehát gyakorlatilag minden adat az AI feltörésével elérhetővé válik, és erről mi a vélemény, ezt akartam megkérdezni. Lehet, hogy erről sajátos a véleményem, és nem biztos, hogy az iparági standardet fogja tükrözni. Én azt gondolom, hogy technológiai szempontból elég jó fejlődés figyelhető meg azért, így a biztonságtudatosság, meg a secure coding, meg mindenféle dolog kapcsán. De mindig ott van egy olyan dolog a képletben, amit a legegyszerűbb megtörni, és az nem más, mint az ember. Innentől kezdve lehetséges, hogy egy AI rendszerbe bejutni és megtörni, az nehezebb lesz, mint megkörnyékezni egy titkárnőt egy kamu e-mail-el, mondjuk, és kiszedni belőle dolgokat. Számtalanszor olyan megkeresés egyébként cégektől, hogy húha, rossz számlaszámra utaltunk el néhány ezer eurót, vagy néhány 10 000 eurót, mert hogy ugye beékelődtek a levelezésbe, beküldtek egy olyan levelet, hogy jaj, bocs, megváltozott a számlaszámunk, és már rossz helyre utalta a cég azt a szabad szemmel is jól látható összeget. Tehát én azt gondolom, hogy az emberi faktor az ami benne van a képletben, egyre inkább arra fogunk elmenni, hogy azt próbáljuk meg támadni. Köszönöm szépen. Egyéb kérdés, érdeklődés? Köszi. Hogy látod, Szabi, a macskaegér harc most hol áll a vörös és kék kalaposok között? Hogy ezt szokták mondani, sem megerősíteni, sem cáfolni, nem tudom. Nagyon nehéz erre exakt választ adni. Sokszor azt mondaná az ember, hogy persze most a kék oldalnál pattog a labda, aztán kijön egy-egy olyan supply chain attack, amikor így megborítanak mindent vele, vagy kijön, ugye most volt ez az XZ-be, ugye egy backdoort akartak berakni Linux rendszerekbe. Szerencsére gyorsan kiderült, hála jó égnek, hogy volt egy olyan tesztelő, akinek feltűnt, hogy túl sok processzoridő megy el az SSH-ra, amikor rossz az autentikáció. Bármikor jöhet egy olyan pofon, ami leterít mindent. Nézhetünk akár csak nem tudom, 1-2 évre visszamenőleg, amikor azt gondolta mindenki, hogy jaj, de jól el vagyunk, és a VMware-ek is úgy szépen üzemelnek, aztán jött egy olyan malware, egy olyan ransomware, ami a neten fellelhető VMware-eket, azokat így nagyon szépen betitkosította, és tök nagy mázli volt egyébként ott az, hogy az első verziója a malware-nek az hibás volt, és azt a metafájt, ami leírja, ugye, hogy mekkora a diszk, meg stb., azt titkosította be, de magát az adat tartományt, a tömböt azt érintetlenül hagyta, és ott lehetett új dolgokat generálni, de aztán a második hullám, ami jött 2 napra rá, az már tényleg mindent tudott titkosítani. Esetleg a hátsó sorokban... A ChatGPT-nek melyik az a tulajdonsága, amelyiket, hogyha tehetnéd, akkor egy varázsütésre eltüntetnéd, például legidegesítőbb, vagy ilyen legrosszabb tulajdonsága? Én azt gondolom, hogy valamilyen szinten már sikerült eltüntetnem, pont azzal, hogy jól promptolom. Amikor elkezdtem használni, és elkezdtem mondjuk saját fejlesztésekbe megpróbálni használt venni a ChatGPT-nek, akkor ott nagyon-nagyon küzdöttem azzal, hogy azt mondtam neki, hogy volt mondjuk egy anguláros frontend, és mondtam, hogy oké, kérek akkor ide egy komponenst, ami tartalmaz egy táblázatot, a backendből fog jönni az adat, stb. És képes volt belehalucinálni hülyeségeket.
illetve képes volt mondjuk nem megfelelő Angular verziót használni, és olyan komponenseket, vagy olyan modulokat használni, mert nem létezik mondjuk abban az adott verzióban, amit én használtam, és ez bosszantó tudott lenni. De amikor rájössz arra, hogy hogyan tudod jól promptolni, hogyan tudod tényleg úgy exaktul utasítani dolgokra, akkor az egész világ így kinyílik gyakorlatilag, és egyre több mindenre tudod majd használni. Egyébként van egy olyan nyelv, majd esetleg keresetek le, sudo lang, mind ahogy a Linuxon a sudo, tehát a sudo lang egybeírva, amit hát úgy fejlesztettek ki, hogy valaki leült a ChatGPT elé, csak kb. 2 éve, és azt mondta, hogy tudnék én veled normálisabban kommunikálni, mert így most angolul, meg szövegesen az olyan ódivatú. És a ChatGPT-vel jutott konszenzusra, és van egy szintaktika, hogy tudsz tőle nagyon-nagyon tömören, kevés tokenből egyébként kérdezni. Ennek ott van jelentősége, amikor ugye API-n keresztül használod, mert ugye ott a tokenek alapján fizetsz érte, de nagyon-nagyon tömören lehet ilyen, mint egy függvényhívásokkal lehet igazából megmondani neki azt, hogy mit szeretnél, tehát mondjuk beadott zárójelbe, hogy mit én explain traffic jam, style short, meg pár paraméter, és akkor úgy fogja neked ezt megmondani. Rákeresel erre, tudja, hogy megtalálod a 2, 3, 4, 5, 8 cikket erről a dologról, érdemes megnézni. De mondom, ahogy mondtam, a prompt a király, tehát hogyha jól tudod promptolni, akkor most már nagyon jól tudod eliminálni ezeket a hülyeségeit. Bocs, Nándi, majd te jössz utána. Hogy említetted, hogy a juniorok munkáját most nagyjából el tudja végezni a mesterséges intelligencia 5 év múlva majd a szeniorokként. És az érdekel, hogy ez milyen, de erre kutatások vannak-e? Most azért kérdezem, mert én meg menedzserként most egy hónappal ezelőtt részt vettem a GenAI Bootcampen, és így azt tűztem ki magamnak, hogy akkor írok egy általam nem ismert programnyelven egy programot, és ugye informatik, vagy nem tudom, mérnöki alapokkal ez baromi hatékony volt. Tehát, hogy nekem inkább az a koncepcióm, hogy jól használják a juniorok az AI-t, és kaptak egy jó képzést, akkor nagyon gyorsan szeniorok lesznek, vagy legalábbis nagyon sok időt ilyen Stack Overflow-val, meg googlizással töltenek, hanem tényleg a kód mintákon keresztül elég gyorsan megtanulják a szintaxist, hogy mi alapján van ez a kijelentés, hogy inkább elveszik a munkájukat. Én nem azt mondanám, hogy elvesztik, tehát ezt próbáltam is hangsúlyozni, hogy inkább azt mondom, hogy át fog alakulni ez. És valószínűleg tartom, hogy azon a szlájdon is rajta volt, hogy nem az AI fogja elvenni a juniortól se a munkát, hanem az a junior, aki már használja az AI-t megfelelő módon. De az a nagyon nagy kérdés, hogy lesz az átmenet megoldva, hogy fog végigmenni ez a transition az egész ügyen, és aztán hogy fog ez fölfele menni ugye a core fában. Ezek, ahogy mondtam, hogy 5 év múlva ugye ezt becslik, nincs olyan exakt kutatás, ami azt mondaná, hogy ezek a paraméterek alapján akkor azt tudjuk mondani, hogy 5 év múlva ez lesz. Nagyjából szerintem az időjárási jelzésnek a 10 pontossággal tudunk így nagyjából kapálózni, hogy mik lesznek, de nagyon sok jel mutat arra, hogy ez a fejlődés, ami most van, ez most még csak az eleje annak az exponenciális görbének, ami jön, és amin elindultunk fölfele. Online is jött egy kérdés közben Kőbaltától. Volt-e már példa arra, hogy egy AI eredményeit befolyásolták olyan szempontból, hogy a költséges rendszerét kiépítő cégre valamilyen káros eredményt ne adhasson? Tudomásod szerint, gondolom. Biztos vagyok benne, hogy volt ilyen. Ha nem is pont ebben a kontextusban, hogy a már meglévő AI-t befolyásoljuk valahogy. Mondom, volt ilyen pentestem, tehát és találtunk ilyen dolgokat, tehát el tudom képzelni, hogy a vadonban is ez már előfordul. De ugye pont a deepfake-a kapcsolatban volt, nem is tudom, talán tavaly év végén, vagy idén volt már az a hír, hogy egy vállalatnál ugye összehívtak egy meetinget, elmondták, hogy el kell utalni nagyon-nagyon sok pénzt valahova, és abban a meetingben egy ember volt valós személy, aki az utalást intézte, és mindenki más AI volt körülötte. Szerintem ezzel elég nagy károkat lehet okozni. Köszönjük. Esetleg még kérdés a teremből, vagy akár online. Nem látok több kérdést, úgyhogy egy nagy tapsot szeretnék kérni Szabolcsnak az előadásáért.
Köszönöm.